Üdvözöllek a Digitális Kávészünet legújabb 16. epizódjában, melynek címe az online vevőszolgálat rejtelmei, avagy hogyan ne válj robottá, még akkor se, ha chatbot vagy. Az online ügyfélszolgálat témája ma már minden vállalkozás életében kulcsfontosságú. Gondolj csak bele! A digitális világban mindenki gyors, egyszerű és emberi válaszokat vár a kérdéseire, méghozzá azonnal. De mi történik akkor, ha egy ügyfélszolgálatos már túlterhelt, vagy a chatbot belefárad a van még valami, amiben segíthetek kérdések sorozatába? Nos, a mai epizódban megvizsgálom az online vevőszolgálat kihívásait és a lehetséges megoldásokat. Megmutatom, hogyan válaszolj humorosan, mégis profin az ügyfelek kérdéseire. És végül, mit tegyél, ha a chatbotot kiégni látszik, vagy hogyan maradj emberközpontú még a digitális térben is. Készen állsz? Akkor induljon a virtuális kaland az online ügyfélszolgálat rejtelmeibe. Mik az online ügyfélszolgálat kihívásai? Az online ügyfélszolgálat lényege, hogy gyors, pontos és segítőkész válaszokat adjon az ügyfeleknek, de ez nem mindig olyan egyszerű, mint gondolnánk. Mik a legnagyobb kihívások? 1. Azonnaliság igénye. A digitális korban a 24-48 órán belüli válaszok már nem elfogadhatóak. Például egy felhasználó egy webshopon nem kap visszaigazást a rendeléséről, és azonnal a chatbot ablakra ír. Ha nem válaszolsz 10 percen belül, valószínűleg már a konkurenciához fog fordulni. Szerintem ez a 10 perc túl sok. Ha 5 percen belül nem válaszolsz, már akkor is a konkurenciához fog fordulni. 2. Túl sok ismétlődő kérdés. Hol van a csomagom? Vagy mikor érkezik meg a termék? Kérdések örökzöldek. 3. Robotikus válaszok. A választó gépi és az ügyfél úgy érzi, hogy nem figyelnek rá igazán. Például egy chatbot klasszikus hibája mi lehet? Ügyfél. Tönkrement a cipőm, amit tegnap vettem. Chatbot. Köszönöm az érdeklődését. Szeretne egy másik cipőt rendelni? 4. Negatív hangnem kezelése. Dühös, frusztrált ügyfelek. Hogyan válaszoljunk úgy, hogy megnyugtassuk őket, de ne veszítsük el a humorunkat? Akkor nézzük meg, hogy hogyan válaszoljunk profin, de humorosan. Nos, a humor nem csak emberibbé teszi a kommunikációt, hanem oldja a feszültséget is. De hogyan lehet jól használni, hogy profi maradj? Szabályok, a humoros válaszok. 1. Ne sérts meg senkit. A humor mindig legyen empatikus és kedves. Nézzünk egy példát. Ügyfél. Hol van a rendelésem? Eltért a futár? Válasz. Reméljük, nem indult el világ körüli útra a csomagod. Utána nézzünk azonnal, hogy merre jár, és visszajelzünk neki. 2. Tartsd meg a professzionális hangnemet. A humor nem menjen a szakmai válaszok rovására. Példa, ügyfél. Ez a csomag nem az én rendelésem, tele van kutyakajával. Válasz. Ó, úgy tűnik, a csomagunk egy 4 lábú barátot próbált boldoggá tenni. Azonnal utána nézzünk, hogy a tiéd is hamarosan megérkezzen. Elnézést kérünk a kellemetlenségért. 3. Ismerd meg a célközönségedet. A humorstílus igazodjon a vásárlóidhoz. Ha egy bank ügyfélszolgálatán dolgozol, finomabb, formálisabb hangnemre lesz szükséged. Nézzünk példákat humoros, de profi válaszokra. Első példa. Lassú szállítás. Ügyfél. Hol van már a rendelésem? Úgy érzem, hogy lavaskocsin jön. Mi a válasz? A futárunk sajnos nem versenyzett tegnap a lovakkal, de nyugalom, a csomagod már a célegyenesben van. Utána nézek a részleteknek, és mindjárt tájékoztatlak. A második példa. Technikai probléma. Ügyfél. Már megint nem tudok belépni, mit csináljak? Válasz. Kicsit olyan ez, mint amikor nem találjuk a kulcsot a zsebünkben. De ne aggódj, nálunk van a pótkulcs, azonnal segítünk belépni. Küldjük neked a megfelelő információk. 3. példa. Visszatérő kérdés. Ügyfél. Mikor lesz készleten a termék? Válasz. Hamarosan, mint amikor a kedvenc sorozatot következő epizódjára vársz. Jelzzünk, amint visszatér a kínálatba. Ezekből a példákból is látjuk, hogy ha humorosan és profin próbálunk közelíteni a válaszokban az ügyfél kérdésére, akkor egyrészt megpróbáljuk megoldani ezt a problémát, hogy az ügyfél átérezze, hogy foglalkozunk az ő gondjaival, másrészt pedig ő is elmosódik a monitor mögött, és egy kicsit pozitívabban nézi azoknak a munkáját, akik ezeket a megrendeléseket feldolgoz. 3. Hogyan tartsd frissen a chatbotot? Mert hát még a robotok is kiéghetnek, nem tudtad? A chatbotok megkönnyítik a munkát, de ha nem frissíted és tanítod őket folyamatosan, könnyen robotikussá válhatnak. Nézzünk tippeket a kiégés ellen. 1. Rendszeres frissítés. Tanítsd meg a chatbotodnak az új gyakori kérdéseket és válaszokat. 2. Humor beépítése. Írj olyan válaszokat, amelyek természetesek, barátságosak és kissé humorosak is. Ügyfél. Ki vagy te? Chatbot. Én vagyok a digitális segítőd. Egy kicsi robot, egy kicsit emberi, de mindig készen állok neked segíteni. Még rémelt is. 3. Emberi átirányítás. Ha a chatbot nem tud válaszolni, irányítsa az ügyfélt egy valódi munkatárshoz. Példa. Úgy tűnik ez kemény dió, átadom a kollégámnak, aki biztosan feltöri. Mindjárt kapcsolom, vagy pedig ő e-mailbe fog neked válaszolni. Vagy esetleg szeretnéd itt a chatboton meghallgatni, vagy elolvasni a válaszait. Hamarosan jelentkezünk. 4. Hogyan maradj emberi az online térben? Empátia és figyelem. Hallgass meg az ügyfél panaszát, és nyugtázd, hogy érzed a problémáját. Kedves zárszavak. Köszönjük a türelmedet. Van még valamiben segíthetek? Személyre szabás. Használd az ügyfél nevét, és utalj a konkrét problémára is. És az online ügyfélszolgálat nem csak robotokról és sablonválaszokról szól, sokkal inkább arról, hogy az emberek segítenek embereknek.
még akkor is, ha ezt egy chatboton keresztül teszik. A humor, a gyorsaság és a figyelmesség együtt hozza létre azt a wow élményt, amire minden ügyfél vágyik. Egy kérdésem lenne hozzád, te találkoztál már humoros vagy kreatív ügyfélszolgálati válaszokkal? Ha igen, akkor kérlek oszd meg velem. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál a Digitális Kávészünet 16. epizódjában. Ha tetszett, iratkozz fel a csatornámra, Spotify-on vagy a YouTube-on, és oszd meg a barátaiddal. Találkozunk jövő szerdán a karácsonyi különkiadásban, ahol visszatekintek egy kicsit az év legemlékezetesebb pillanatra. Addig is kívánok neked nagyon boldog karácsonyi ünnepeket, és találkozunk jövő szerdán. Szia!